a megyei kormányhivatal korábbi ANTS keretein belül történik a szűrés. Gyakorlatilag egy héten, egy napon erre van lehetőség bejelentkezés alapján, és ott megtörténnek a vizsgálatok. És gyakorlatilag a mi decentrumunk, ami 2014 óta működik, részben innen is kaphat betegeket. Természetesen a betegek forrása a Budapesti László Kórház is. Egyes betegek ugye szerettek volna visszajönni Debrecenbe, akik a környéken laktak, tehát nekik közelebb volt ez a decentrum, tehát ezért választottak minket. És van egy harmadik forrás is, azért ne felejtsük el, hogy a társszakmák, akár egy bőrgyógyászat, szemészet, egyéb belgyógyászati osztályok is kiszűrhetnek betegeket, és azok is irányíthatják hozzánk. Tehát innen kaptuk a betegeket, elmondhatom, hogy 2014 óta egyébként összesen 26 HIV pozitív beteg került a látókörünkbe, jelenleg 16-ot kezelünk egyébként, ők azok, akik rendszeresen, folyamatosan járnak. Ha felmerül a kérdés, hogy mi lett a többiekkel, hát arra is vannak adatok. A betegek egy része meghalt, talán majd erről még esetleg érdemes beszélni. Egy másik része volt olyan, aki visszament Budapestre, mert esetleg munkája oda szólította. A harmadik része a betegeknek pedig eltűnt a szemünk elől. Ezek jó részt külföldiek voltak. Részben, amíg itt a menekültábor működött, a betegek onnan származtak, eltűntek, illetve ezek a külföldi betegek saját országukban ingyen, ugyanúgy, ahogy a magyarok is egyébként itt nálunk, hozzájuthatnak a gyógyszerhez, és a biztosítás hiányában azt az országot választották. Azt, hogy van utánpótlás, az azért bizonyítható. Amikor itt leadtuk az adatokat, hogy jelenleg hány beteget kezelünk, ugye ez 16, azóta volt egy szakrendeléses nap, és azóta két új beteg is érkezett például. Tehát azt mondhatom, hogy van létjogosultsága az intézménynek, és azt mondom, hogy tulajdonképpen a betegek, én remélem, hogy ugyanazt az ellátást, ugyanazt a világszínvonalú ellátást meg tudják kapni, amit a budapesti centrumban. Le kell porolni a szakmának a HIV-vel kapcsolatos tudásanyagot és információt. Tehát igenis tudni kell gyanújelek esetén, tünetek és betegségre utaló eltérések esetén, hogy mikor küldjenek a kollégák szakmát. Ez egyik fontos gondolat. A másik fontos dolog, hogy fiatalinknak az egészséges, biztonságos életmódra való nevelése, ebbe beleértve a szexuálitással kapcsolatos helyes, hiteles információk átadása az, ami nagyon fontos, a betegség szempontjából. Harmadrészt pedig a rizikócsoportokkal kapcsolatosan, ugye a humán immundeficiencia vírus által fertőzött, vagy könnyen megfertőződő rizikócsoport személyeknek a megfelelő szűrésre való ösztönzése, ami nagyon fontos. Ezen túlmenően azért először is tisztázik, hogy Magyarországon a HIV-fertőzöttek száma az egy közepesen alacsony szám, ami közép-európai számoknak megfelel. Tehát nincs, másként megfogalmaz, az európai átlagnak a fele, ami Magyarországon megtalálható adatok tekintetében. De minden egyes HIV-fertőzött élete az valamilyen szempontból ugye nehézséget jelent, a paciensnek is, és az ellátó rendszernek is. Magyarországon valamivel több mint 2000 fertőzött él, és megközelítőleg ennek a duplája élhet összesen Magyarországon, akik nem tudnak a fertőzésről, akik nincsenek felismerve. Ebben az orvos kollégáknak is nagy felelőssége van, illetve a szűrésre való serkentés és buzítása. Nem törődik vele, és éli az életét úgy, hogy benne van a vírus, és majd egy stádium, amikor beteg, akkor kerül be a kórházba. A másik csoport, aki rendszeresen jár szűrésre. Ők egy kicsit skizofrénen gondolkodnak, hiszen negyed évente járnak el szűrésre, és mégis egyszer a tesztjük pozitív lesz. Azaz, nem vigyáznak magukra. Tehát hiába jár el szűrésre, nem alkalmazzák a biztonságos szexet, és megfertőződik. Megfertőződik, meg tudja magáról, általában sokszor más nemű betegség kísérletében, elmegy az orvoshoz, eljön hozzánk, gyógyszeres kezelésben részesül és folytatja az életét.